Második ének. Budai fővezér meghallá, Arszlán bég, hogy ő tanácsából megbomlék békesség. Gondolá, mindenben árt késedelemség, de leginkább hadi dologban árt restség. Az ő elméje is vala nyughatatlan, de okosság nélkül, azért álhatatlan. Ő minden dolgában volt igen oktalan, azért is rosszul jár a minden dolgában. Ura híre nélkül sok hadakat gyűjte, mert avval kegyelmét nyerni reménylette, hogyha kaurokat miként megverhetné, vagy valami kűvárat tűlük nyerhetne. Nyilván mondja vala, megszállja palotát, senki előtt nem titkolja ő tanácsát, de kérkedik vala, lerontja bástyáját, és elvágja vitéz Túri Györgynek nyakát. Azonban dühösen összvegyűjté hadát, valaki köthetett oldalára szabját, de mind megbővíté az vezértáborát, rövid nap számlála 10 000 szabját. Megszállá palotát vezér ennyi néppel, sok ágyúval, elég tüzes mesterséggel, időt nem múlatván, sok ágyú lövéssel, Móre bástyát törni kezdé keménységgel. Szégyenli az Túri, hogy vagyon kűfalban sáncolva, akarna lenni táborában, mint erős oroszlány nem késik barlangban, mikor fekve találják vadászok abban. Kiugrik haraggal, sok erős dárdát ront, vadászt halomban mar, erős hálókat bont, valamerre fordul piros vért, sokat ont, így Túri cselekszik, töröktül bántódott. Jó rendet benhagyván, maga 200 fejjel palotából jön ki, mind híres vitézzel. Törökre ráüte okos merészséggel, sokat bennek levág, vitéz keménységgel. Istrázsát nem talál, mert bízvást alusznak. Éjfélkor vala ez, s békével hortyognak. Nem félnek Túritól, és nem is gondolják, hogy így dolgot magyarok megpróbáljanak. Kurt aga legszélről az vár felől vala, bolond merészségből sátorát ott vonyá. Ő körülötte 300 jancsár hála, azokra Túri György bátran rárohana. Csak hamar 155 török eleség. Mégis alig Kurt aga álmából ugrék, mert estve vacsorán sok huzamost ivék. Túri veszedelmére sokat esküvék. Mezételen karddal kiszökék sátorból, kiált segítséget, melyet vár Arszlántól. Kiáltja társait az sátorok alól, de mindennek gondja van nagyobb magáról. Szintén immár lóra ugrani akara, hogy Arszlán táborához elszaladhatna. Ott éré Tóth Balázs, s az fejét elcsapá. Az ő szép sátorát az magyar megrablá. Néj álmában sok jancsár megölettetik, de nem messzi álomból halálba úrik. Soknak teli gégéjéből bor kiomlik. Mindnyája részegségnek ott jutalmát veszik. Az 300 közül 15 szalada, az ki Arszlán vezérnek erről hírt ada. Haragjában ketté ű csak nem szakada, gyorsan 2000-rel afelé száguldo. Túri immár palotában bément vala, azért Arszlán vezér ottan nem találá, de lát a sok török vért ottan omolva, hol testet, romlott sátort, sokat találla. Táborában megtére, sokat esküvén, Mahomet prófétának arra felelvén, hogy Túrit megnyúzatja mindjárt merevén, Kurt aga temetésének tisztességén. A szép piros hajnal azonban eljöve, harmattal s világgal földet ékesíti. Szép gazdagságával mindent örvendíte, csak tégedet, Arszlán, megkedvetlenítette. Azért nagy ágyúkkal gyorsan elrontatá az Móre bástyáját, s földhöz hasonlítá. Lovára fölugrék, trombitát fújata, ostromnak az tábort bástyának indítá. Minden nap áfiumot ő eszik vala, hogy keresztény vérre ő kegyetlen volna. Már Maszlaktól vezér reggel részeg vala, úgyhogy nem is tudá, maga mit csinálna. Száguld az bástyához, az kapitán cidja,
esti denevérnek és lopónak híja. De neki megfelel Túri György ágyúja, mert jó lovát alatta ketté szakasztál. Ha gyorsan janicsárok el nem kapták volna, az másik ágyú is magát lőtte volna. Gyalázattal azért onnan elszalada. Részegségnek mindenkor ez az jutalma. Az jó hadviselő bor nélkül ellégyen, részegítő eszközt most hozzá se végyen, ha akarja, jó hírén csorbát ne tégyen, és hogy űhada is kárt tűle ne végyen. De mivel különböz oktalan állattól, ki elválik akartva okosságától? Kinek feje tele párával sok bortul, nem tudja megválasztani jót a rossztul? Arszlán részeg vala a bortul és maszlaktul, kárt és szégyent valla józan kapitántul, kurt agát elveszté, magát nyavajásul allig mentheté meg veszedelem alól. De az ostromon is 200 embert veszte, mert füstölgő szemmel romlott bástyát nézte, mert még bástyán belül két árok födözte palotát, kapitány kit akkor vésete. Két jó pattantyúst is elveszte az harcon, maga öccsét Durmiszt második ostromon. Immár 10 napja, hogy hever az sáncon, minden dolga fordul, csak szántalan káron. De az Luftis aga igen megijeszté, mert keresztény hadat, hogy siet, hirdeté. Arszlán sátorokat gyorsan fölszedeté, félve és rettegve onnan elsiete. Ez lén vége palota megszállásának, ez lén vége Arszlán vezér haragjának. Jó híre marad a Túri kapitánnak, ezután békessége lén palotának. Szent Iván havának 10. napján Konstantinápolyból megindult Szulimán. Avval az sok haddal vizeket szárasztván, nagy hegyeket bontván, városakat rontván. Egy fekete szerecsenló volt alatta, egy képíró falra szebbet nem írhatna. Nem vélnéd, hogy éri földet száraz lába, oly szépen egyaránt, s halkal változtatja. Véres nagy szemei ugyan kidültenek, száraz fejecskéjén van helye üstöknek. Az orralikjain lángos szellők mennek, szeája tajtékot vér, mint vízi istennek. Magasan költ nyakán fejét aláhajtja, szálos rövid serényét szél hajtogatja, széles mellyel elefántot hasonlítja, körmel száraz innal szarvast meghaladja. Jámborul csendesen császár alatt jára, de hogyha az ember fogdosni akará, mint az sebes sólyom, mikor kél szárnyára, vagy ha könnyű evét ugrik fárul fára, ül vala merevén nagy császár nyerekben. Fehér vékony patyolat vagyon fejében, két csoport kócsaktól alászál széltében, szakálla merő ősz halvány személyében. Szép arany hazdia függ alá válláról, az dolványa is szintén olyan kaftánból, kemény misszíri kard függ le oldaláról, melyet szultán múza nyert görög császártól. Szörnyű méltósággal két felé tekinget, könnyen esmerhetni, hogy nagy gondja lehet. Ez viszen nagy szűvében lángot és fegyvert, ez keresztény világnak nagy veszedelmet. Az sok sűrű kópia utánas előtte, sok földet retteletességgel befötte. Azt tudnád, hogy nagy erdő jár körülötte, jancsár, mint az hangya, az földet ellepte. Számtalan sok ágyú, az ki kűfalat tör, ront, vonyatik utána, kivel sereget bont. Sok tarack pattantyú, ki keresztény vért ont, golyób is, puskapor, mindenféle prófont. Minden ágyszerszámok, nagy erős kötelek, deszkák és vasmacskák, kikből hidat vernek, tudós aliportú parancsol ezeknek, ágyúknak, szekereknek, minden mesternek. Sok szexénás lovak ezek után jönnek, hosszú nyakú tevék és erős összvérek, bialok, szamárok és ökörszekerek. 6 elefánt is jön, kiken sok emberek.
Megyen császár előtt, messzi két mérfölddel, Hozsa 63. Pénzt osztanak mind széllel, minden nyomorultnak, hogy ezek Istennél szerezzenek szerencsét könyörgésekkel. Igazat kell írnom, halljátok meg mastan. Noha ellenségünk volt, szultán Szuliman, csak azt ott kivészem, hogy hiti volt pogán, soha nem volt íj úr, törökök közt talán. De talán nélkül is bátran azt mondhatom, pogányok közt soha nem volt ez földháton ilyen vitéz és bölcs, ki ennyi harcokon lett volna győzedelmes, és sok országokon. Vitézség és okosság egyaránt volt benne, hadbéli szorgosság nagyszorult ű benne. Ha kegyetlenség szívében jelt nem tenne, talán keresztjén közt is legnagyobb lenne. De fiát, Musztafát mikor megöleté, akkor felettébb magát megesmerteté, sőt, maga nemzetivel meggyűlölteté. Roksza szerelméért eztet cselekedé. Szerencse űvéle nem játszott, mint mással, ha ijeszteni is akarta csapással, vagy hadveszésével, vagy más kárvallással, mindenkor állandó volt okosságával. Nem hajlott, mint az ág, mint kőszikla állott, tengerhabjai közt, mert magában szállott. Ha szerencse neki valami jót adott, nem bízta al magát, föl nem fuvalkodott. Ilyen úr, s ilyen had jüve országunkra. Íj ártalmas főhő szálla le kárunkra, mely nem csak magyarnak elég romlására lett volna, de elég világ rontására. Kisebb haddal Sándor bírá meg világot, úgy, hogy mindaz négy rész hozott néki adót. Soha romajaknak ennyi hadok nem volt, mindazáltal ők is megbírák világot. Szorgalmatos vala Szulimán utában, hamar Drinápolyból jüve Fejérvárban. Még Drinápolyból küldé előjáróban Petrafot, hogy Gyulát szállná meg útjában. Petraf nénye fia volt török császárnak, és nagy beglerbégje az Görögországnak. Szultántól küldetvén 4000 jancsárnak, parancsola 25000 kopjának. 32000 török megszállá Gyulát. Petraf besáncolá az maga táborát, 40 ágyúval kezdé törni bástyáját, és földre rontani szép fehér kűfalát. Kerecseni László volt benne kapitán, de kapitán nevet nagy gyalázatosan hordozta, Gyula várát hitre megadván, magát is, nemzetünket is meggyalázván. De vette érdemét rossz emberségének, meglátá igazságát Petráf hitinek. Vitézivel együtt fogságban vetteték, melyből szabadságokat soha nem érék. Esztelen, ki hiszen az török hitinek, főképpen életét, ha bízza töröknek. Török megállani szavát tartja bűnnek, főképpen, hogyha mit ígér, keresztények. Forgast fel az egész magyar históriát, de még az régit is, az görög krónikát. Meglátod, hogy török olyat nem fogadhat, az, kit űtenéked, örömest megáll, start. Azonban török császár jünni siete, nem tudja keresztjénnek ártson mely felé. Sok felé osztatik bölcs s okos elméje, mely várat szálljon meg? Egret? Szigetet é? Akkor az nagynevű Zrínyi szigetvárban Maximiliántúl röndölve kapitán volt, Horvátországban és többiben is bán, ez az, kiről szólni fog én históriám. Ez török erejét nem egyszer próbálta, és minden harcokban vitézül rontotta. Egész Törökország jól ismeri vala, ez miatt volt nékik legnagyobb romlása. Török táboroknak utolsó romlásra elég volt mondani Zrínyi vagyon harcban. Mint főhő, szél előtt, siet forgásában, úgy sietett futni török hazájába. Az Isten ő neki adott oly hatalmat, ellenség előtte, mint föveny elomlott. Jól ismerte Isten, hogy hű szolgája volt, azért minden ügyében
tűle áldatott. Zrínyi egy hajnalban, az mint volt szokása, valamikor hajnalnak volt hasadása, a szent feszület előtt térden áll vala, s így kezdte könyörgeni az ű szent szája. Véghetetlen irgalmú, szentséges Isten, az, ki engem segítesz minden ügyemben, te vagy én nékem győzhetetlen fegyverem, pajzsom, kűfalom, minden reménységem. Hajts le füleidet az magas kék égből, halld könyörgésemet kegyelmességedből, és ne csinálj törvényt az én érdememből, hanem véghetetlen irgalmas szívedből. Nem én te tőled csináltattam földbűl, nem nagy bűnnel jüttem anyám méhéből, de te irgalmaddal tisztultam meg ebből, s minden világi jómat vettem kezedből. Uraságot adtál, kivel én megérem, s vidészűvel áldottál, s van böcsületem világ előtt, nem érhet az én érdemem annyit, mennyi sok jókat te tőled vettem. Mert az én érdemem nálad annyit tészen, mennyi vizet kis fecske szájában veszen. Az megmérhetetlen tengermélység ellen, annyi én érdemem, te kegyelmed ellen. Mégis én nyomorult háládatlan vagyok, újabb bűnre minden nap sok okot adok. Uram, költs fel, kérlek, én mikor szunnyadok, moss meg szent lelkeddel, mert rút, mocskos vagyok. Atyáink vétkéről meg ne emlékezzél, sőt, minden bűnökről, kérlek, feledkezzél. Mert tégedet nem holt, hanem ki most is él, dicsér, és nevedről tisztességet beszél. Uram, azt is látod, az pogán töröknek miként vásik foga a szitetlen ebnek, hogy miként árthasson az keresztjéneknek, csak az a szándékok, miként törhessenek. Ne engedd meg, uram! Noha érdemlenénk, hogy haragod miát földig törettetnénk, hogy azt a szent nevedet ők megnevetnék, mit ülünk, te hol vagy, kevélyen kérdeznék. Mutasd meg ő nekik, hogy te vagy nagy Isten, hogy te kívülötted, máshon Isten nincsen, ki megyen utánad, nem jár setétségben, hanem vízi útad az örök örömben. Nem nékünk, uram, tisztességet, de szent nevednek adj örök böcsületet. Minket azért áldj meg, hogy híjjuk nevedet mi segítségünkre, és bízzunk te benned. Uram, te felségedet arra is kérem, látod, immár az vénség majd elér engem, immár nem lesz oly erő az én testemben, hogy ellenségedet, mint előbb, törhessem. Vedd hozzád lelkemet, mely téged alig vár. Miként segítséget hattól megszállott vár, vedd ki én testemből, melyen vagyon nagy zár, ne süllyessze bűnöktől megnevelt víz ár. Így az Isten előtt Zrínyi esedezett. Azért meghallgatá az ő könyörgését. Háromszor láttatott Zrínyinek feszület, hogy hozzá lehajlott, felelvén ezeket. Ím azt te könyörgésedet meghallgattam, azt te buzgó szívedet mind által láttam, atyai kedvemben ügyedet fogadtam, ne félj, mert nem helyában érted, megholtam. Örülj, én jó szolgám, mert jól kereskedtél, mert 5 talentumodra még 5-öt nyertél, világon magadnak koronát kötöttél, melyet aranyosan atyámhoz viszed fel. Ottan az angyalok téged készen várnak, rendelt seregekben kerubinok állnak, téged jobb kezére atyámnak állatnak, veled együtt örökkén vígadni fognak. Hozzám vészem immár azt te szép lelkedet, magad is kívánod, s így jobbnak esmerted, de hogy még fényesebb korona fejedet tisztelje, ím néked adok íj kegyelmet.
mártíromságot fogsz pogántúl szenvedni, mert az én nevemért fogsz bátran meghalni. Zrínyi, hallgasd meg most, mit fogok mondani. Ím te jövendőidet fogom számlálni. Szulimán haddal jön az Magyarországra, és legelőször is fog jönni váradra. Lesni, mint éhfarkas fog te halálodra, hatalmát, erejét veszti Szigetvárra. De ő nem fogja te romlásodat látni, mert vitéz kezeid miatt fog meghalni. Sok ezer töröknek kell ottan meghalni, akkor azt te lelked fog hozzám szállani. De azt te fiad, György, támasztja nemedet, fölserkenti fénnyel tündöklő nevedet, mint főnix hamuból költi nemzetségét, úgy okossággal ez megtartja híredet.